Csodálatos csicsergős jó reggelt kívánok mindenkinek. Elérkeztünk a következő videómhoz, ahol megint itt van velem Bence, és ha megnézitek a háttérbe, látjátok, hogy a napsugarak Golden becsillannak. És ezt még szerintem nem mondtam sehol, de mindig azt szerettem volna, hogy legyen egy ilyen rész a videóimhoz, és nagyon boldog vagyok, hogy most élesbe is kipróbálhattuk, és nagyon-nagyon cuki, úgyhogy ennyit az örömködésről. Elérkeztünk egy következő hol videóhoz, ahol a barátom fogja értékelni a rendelésemet. Én vagyok a barát. Így van, korrekt. Illetve, ha az előző videót nem láttatok volna, nyomjatok egy lájkot, és nézzetek meg a komment részt, be is ott lesz, és a leírásban is ott lesz, és bocsánat, hogy ugyanabban a ruhában vagyok, de egy hete nem váltottam ruhát, ne is törődjetek vele. Ha valaki nem látta volna az előző videót, akkor azt tényleg ide teszem nektek kártyára, viszont szeretném elmondani ugyanazokat a kis figyelmeztetéseket, amiket az előzőben is elmondtam. Alakra való kommentet finoman, kedvesen, testpozitív csatorna vagyunk. Shein hol? Igen. Az előző Zaful volt. Így van. És a Shein is együttműködés? Képzeld el, hogy igen. Képzeljétek el, jó dolgodat. Viszont elmondanám nektek teljesen őszintén. Évek óta kértek, hogy legyen Shein hol a csatornámon. Itt álljunk meg. Shein. Nem Shein, nem Shine, nem tudom én mi. Eredetileg Shein volt. Én is Shein-nek mondtam mindig. Le lett rövidítve, Shein. Ezt hagyjátok leülepedni, és hogyha megvagyunk, akkor folytathatjuk. Évek óta, körülbelül 2 éve piszkáltok vele, hogy szeretnénk, és legyen. Aki nagyon-nagyon régóta követ, az tudja, hogy Instán volt egy Shein együttműködésem, még a legelején, viszont azóta nem, és nem is rendeltem, viszont most rászántam magam, nagyon sok pénzért rendeltem ruhát, az lesz a következő videó, és rá 4 napra megkeresett a Shein, hogy szeretnék-e velük együttműködni, úgyhogy természetesen nem mondtam nekik nemet, és ebben a videóban a vakációs ruháikat fogjuk kipróbálni igazából. Azt hiszem, hogy 10 pár ruhadarab van itt nálunk, mind a vakáció kategóriából. Nagyon jó darabok vannak. Kíváncsi vagyok. Elképesztően jó darabok vannak. Nem is láttam még őket, ma hozta a futár, úgyhogy alig várom, hogy megnézzük együtt őket. Természetesen ide is van nektek kuponkódom, amit itt találhattok a képernyőn, a leírásba is leteszem, és Instagramon meg fogjátok találni. Ezen kívül pedig megint csak a Flive alkalmazásban a profilomon mindent linkelve megtaláltok fotókkal együtt, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok, az is a leírásban van, csekkoljátok le azt is. És amiről ti és te sem tudtok, ez az első outfitünk. Tényleg? Igen. Én csodálkoztam is, hogy nem láttam ezt még rajtad, de mondom, igen. Izé, nem így készültem, hogy kell pontozni. Kicsit arrébb veszem itt a gazokat. Nagyon tetszett. Elmondanám nektek, hogy ilyenekbe élek jelenleg. Nagyon, nagyon imádom a biker short trendet, még mindig. Nagyon jól is néz ki rajtad. És baromi jó. Nem egy extrém magas dereka van, viszont nagyon kényelmes, nem szorít sehol, baromi jó, teljesen normális anyaga van. Póló anyagból van a póló is, meg a nadrág is. Igen. És oda, Muti, már gyere majd el. A póló egyébként külsőleg itt élőben nagyon minőségnek néz ki, és az is. Majd az nagyon van pár ruhadarab, aminek annyira extrém jó anyaga van, arra tényleg nem számítottam, úgyhogy ez az első, nagyon sok van, úgyhogy... A fekete szín miatt egyébként, ami nagyon nagy pluszpontot jelent, megadom a 10/10-et. Hoppá! Nem nagyon szoktam 10/10-ekkel dobálózni, tudom én, hogy ez nem megszokott tőlem, viszont nekem ez a stílus, ez nagyon bejön, tényleg ultra kényelmesnek nézel ki. Az is vagyok. Igen. A színválasztás az nagyon tetszik, és ez a trend, ez a társítás nekem ez nagyon. Imádom én is a biker shortokat. Magamon is, másokon is, rajtad is. Húzod még tovább? Mindenki is. Tehát akkor 10/10, és mehetünk a következőre. Pontosan. Valószínű, hogy ez a szett egy picikét több igazgatást igényelt volna, ugyanis nem állt tökéletesen mindenhol, de így néz ki. Az igen! Que bonita! Mehetünk nyaralni. Konkrétan. De ez most tényleg olyan, tehát hogy
A nem viccelt, amikor azt mondtam, hogy vakációs dolgok, viszont amikor ezt megláttam az oldalon... Kéne a nyakadba ilyen íze, mint amit Hawaii-n adnak, tudod, az a virágos. Ránéztem, és mondtam, hogy te kell lesz nekem. Úgyhogy... Figyelj, az, hogy milyen kis lenge, milyen kis színes, innen 10/9. Nagyon tetszenek ezek a színek, tök jó ez a virágos íze, totál nyárias, totál íze, vakációs, nagyon bejön. Azt nem mondom, hogy ebbe így plázába... feltétlen megindulnék, de egy nyaralásra... Oda igen, persze. Úristen, szerintem nagyon-nagyon cíl. Még az izével nekem bajom azzal, hogy ott a hasadnál van megkötve, ami jól néz ki, meg értem. Máshol is meg tudnám kötni, így volt most a legegyszerűbb. Látod, hogy itt picit el is áll, mert nem jól kötöttem meg, nyilván. De hogyha egy picit odafigyeltek rá, akkor... Ez jó. Ugye? Nagyon jól áll. Nem tudom, hogy mennyire sikerült szorosra, hogy minden hurkámba bevágjon, de így néz ki hátulra. Nagyon cuki, nekem nagyon bejön. Nekem is. Pont? 10/9. Ja, már mondtad. Igen. Jött a kövi? Tudom, elég érdekes párosítás, viszont nem szeretném, hogy 200 óra hosszú legyen ez a videó, úgyhogy most ezzel kell megelégednetek. Jobb lett volna a bike-a sorttal felpróbálni, de itt a következő. Ez két külön darab. Van egy sima kis írott, oversized tink. Igen. Illetve van egy ilyen... Ez a nadrágos 10/10. Kis cukinaci. Felfogtad, hogy 10 per 10? 10/10, nagyon örülök neki, igen. Okay. Egy kicsit anyagába, ezt megpróbálom úgy mondani, vagy értsétek úgy, hogy ez nem feltétlenül egy rossz dolog, de kicsit ilyen ünneplős anyaga van. Megvannak azok az ünneplős nadrágok? Egy kicsit szúr belőle? Olyan, egyáltalán nem. És ha nem lenne rajtad harisnya? Egyáltalán nem. Nem. Akkor 10/10? Határozott. Nem, ezért mondom, hogy ez nem egy rossz dolog, csak hogy tudjátok, hogy miről van szó. Megint mindent MS-be rendeltem, úgyhogy ez... Oh, ez a térnem volt. Oh, ez egy MS. Figyelj, a póló az meg 10/8, az a 9-et adok rá, mert ez sima oversized t-shirt, ez semmi. Így van. Igazából a nadrág viszont nagyon jó kis kényelmesnek tűnik, tök jó ilyen fekete, de egyébként elegáns, és akárhova fel lehet venni egy vacsorára, ez egy eseményre. Nadrág, oké, amit... még beszélek, de nyugodtan mondja csak. Viccelek. Ez egy olyan nadrág, amit egészen könnyen szerintem tudtok nagyon csinosan is hordani, viszont egy kicsit lazábban is, tehát... Értitek, hogy mire gondolok? Majd megpróbálok nektek befotózni képeket, hogy mire gondolok, és az Instámon és a Flyvomon majd találjátok. Egy kicsit megkerültem a rendszert. Van itt nekünk egy ugyanilyen, totál. Az viszont jobban tetszik. Ugyanez. Nagyon tetszik ez a barnás, majdnem bordós izé. Elmondanám nektek, hogy a fiatalember panaszkodott, hogy folyton lenyúlom a pólóit, úgyhogy be kell szereznem sajátokat. Ez pedig egy kis pulcsi, hosszú, jó póló. Egy picit vastagabb, mint egy póló, de nem olyan vastag, mint egy pulcsi. Az is jól néz ki egyébként, viszont a három közül azt tetszik a legkevésbé jó, de a Brooklynos, meg a másik Los Angeles, a Los Angeles-es 10/9, mert az a szín az nekem tényleg instán is szívekben mindig ezt a Travis Scottos barnát rakom, szürke, meg nem tudom, 10/8. Oké. A szemem sarkából láttam, hogy ez valami lilás, rózsaszínes, cukros, diabéteses csipikének a világából. 15 ruhadarabot választottam, és kellett 3 backupot választani. Igen. Tehát ilyen, ha másik nincsen. És ez az egyik, úgyhogy... Oké, nézd. Wow. Ez elárulnád nekem, hogy miért volt backup? A mintája miatt. Nem. Nekem nagyon. Figyelj, veszek neked egy hófehér cangát, azt egy kosárkával. Nem annyira szeretem már ezeket a rövid ruhákat. Egy ilyen pufis ujjú, szerintem még semmiből nem volt.
és a virágmintával, vanillában állok, igyekszem megszeretni. De ezért volt bekább, hogyha ha úgy kell lennie, akkor... Szerintem ez egy 10 per 10. Nekem ez nagyon. Valóban? Hát beszalás. Nézzétek. Nincsen rajtam a mikroporton. Egy 10 per 10-es fogánál nem teszem fel. Most nézd meg. Ja. Még mielőtt ide néznél, szeretném elmondani neked, hogy ez egy fürdőruha. Erre ide néz. Beszarás. Vár, nem néz. A szemedbe nézek. Látom a ruhát, de nem elemzem. Ez egy fürdőruha, viszont nem szeretném totálba megmutatni, egy egyberészes fürdőruha. Egyébként egész korrekt popsi takarással, de igen. Hát nem hiszem el, de tényleg. És a, az alsó, ez pedig egy, mi ez? Tengerpartra való, tudjátok, ilyen kis eltakaró, hogy... Korrekt. 10 per 10. Jó. Ezek nekem nagyon bejönnek. Gyönyörű színe van. Ennek fantasztikus színe van. Itt egy picit, hogy mutassam. Remélem így látszik. Ez egy M-es. Felül egy kicsit... kicsi. Itt viszont jól láthatóan egy kicsit nagy, úgyhogy ez valószínű, hogy majd Szabóval bevetetem, mert egyébként perfekt. Szabó Géza. 10 per 10. Szín is jó, stíló is jó. Ez nekem nagyon bejön, az ilyenek tetszenek. Szerintem ezekkel a kivágott dolgokkal szexi, de nem szerintem. Kimondtam, kimondtam. Hoppá! Következő darab, a felső az egy zarás régi felső, csak muszáj volt valami natúrat felvenni hozzá. A nadrághoz, hogy teljesen komfortosan érezzem magam benne, egy picit fogyni kell, de megvan a vízió a fejembe, hogy mit szeretnék ebből kihozni, úgyhogy... Az Eurovízió? Hoppáré! Tudod, ki jutott eszembe rólad? Cetli. A... Pussycat Dolls-nak az énekese. Nicole Scherzinger? Igen. Ő járkált ilyen szettekben még anno. Egyébként jó. Nagyon kényelmes. Ahhoz képest, hogy fényes bőrhatású anyag, azt hittem, hogy kényelmetlenebb lesz, de egyébként bőven van még hely, tehát hogyha... Ja. Bejön, nem az én stílusom, 10 per 8-at adok rá. Nekem... Mostanában még magamon is jobban tetszenek a bő cuccok, és nem azért, mert meghíztam, hanem például a farmer nadrágot, mert lábra nem híztam annyit, tehát a combom, a vádli, minden megmaradt igazából, hála az égnek, és farmert nem nagyon húzok már fel, és mindenkin már egyre jobban a bő cuccok tetszenek, nem rossz, tényleg szexi, de 10 per 8. Ahogy már mondtam is, nem jó dolog, képekre vásároltam, és ehhez van egy nagyon-nagyon király szett a fejembe. Aha. És fotón nagyon jól fog kinézni. Úgyhogy... Elhiszem, így is jól néz ki, csak nekem... Ami nagyon előnyös, látjátok, hogy végig ugye van ez a kis behúzás, ami a pocakon is végigmegy, ápol és eltakar, úgyhogy ez egy nagyon hasznos dolog. Következő. Tie-dye. Imádom. Szerintem ez a vatta cukor színű összeállítás írtó cuki, nagyon kényelmes, és mondtam nektek, hogy van pár darab, aminek olyan anyaga van, hogy megbolondulsz. Nekem... Én nem tudom, hogy ez milyen anyag, de hogy ettől én meghalok, annyira fantasztikus, és minden ruhámat ilyen anyagba akarom. Egy kicsit olyan, amikor megfogjátok, mint hogyha hasított bőr lenne, de a legvékonyabb, és szellőzik. Ez nagyon durva. Egyébként egy ilyen jersey féleséges valami. Olyan puha, hogy hihetetlen. Tudod, mi tetszik? Nagyon hogy... ejtett a válla. Igen. Az nagyon kell hozzá. Total oversize. 10 per 9 ez a set. Oversize. Egy nagyon picit átlátszó, de ezt úgy is otthonra hordott szerintem, úgyhogy... Na? Mi az, hogy... Jó, nagyon jó. 10 per 10. Ez? Igen. Komolyan? Hát figyelj, eleve... Na, erre nem, onnan indulok ki. Erre nem számítottam. Onnan indulok ki, hogy kategóriájában nem tudok elképzelni jobbat. Tehát annyira imádom, amikor nyilván nem csávókon, hölgyek szépen ott vannak a parton, és a fürdőruhára felvesznek egy ilyet, és így nagyanyám házi szőttesét magukra öltik. Tudtam, hogy ezt mondja. De amúgy nagyon jól néz ki. Tehát
És egyébként nagyon jól is meg van csinálva, mind a hálós része, mind egyébként én nem tudom, hogy ez varva van, vagy szőve, vagy nem tudom, hogy mi van vele. Gépet csinálták, tuti, valószínű. Biztos. Egy-két helyen cérna kikilóg, de azon kívül egyébként nagyon szépen meg van csinálva, hogy nagyon. Mehetünk nyaralni. Igen. Jók a minták is. 10/10, hogy lehet jobb? Készülj fel, mert hozom. Ha ennél hozol jobbat. Csak figyelj. Ugye az előbb azt mondtam Bencének, hogy csak várja ki, viszont most. Wow! Nem nagyon tudom, hogy mit mondjak. 10/10. Tehát amikor azt mondod, hogy nincs kategóriájában jobb, aztán van. Az első akkor? 10/9, meg 10/10. Nincs kérdés. Nézd, milyen jók a minták. Egybe van. Kis kimono. El tudjátok képzelni, ahogy ebbe egy fürdőruhába. Csak ugye ilyenkor, amit minden egyes csávó átér egyszer egy életbe, elmegyünk nyaralni, sétálunk a parton, és azt mondják nekem, hogy ez a szerencsétlen azzal a csajjal, hogy jött te össze. Te hülye vagy. Totál meg vagyok halva tőle. És ilyenkor, amikor azt mondják, hogy, és ezt most nem rád értem, hanem rám, meg mindenkire, hogy ha valaki szép, akkor a ruha nem számít. Honey. Egész nap tudnám nézeget. Valahogy, hogyha most nem látjátok, hogy mi van alatta, csak így. Zseniális. Nem érzitek úgy, hogy ez hozzám tartozik? De. Mert én igen. Ez te vagy. Kicsit SOS-ben kellett felvenni a ruhát, ugyanis elkezdett merülni a kamera, de ez az utolsó darab. Nézhetem? Nézhetem. Ez az utolsó? Igen. És ez a legjobb? Nem vagyok benne biztos, de ebbe is beleszerettem. Most ez nagyon fel kell dolgozni egy kicsit, de ez nagyon tetszik. Amikor megláttam ezt a színeszállítást, azt hittem, hogy megbolondulok tőle. Nem tudom, hogy hova fogom felvenni az Insta képen kívül. Imádom ezeket a színeket, és hogyha nagyon jól el lenne igazgatva, akkor egy picit eltolva lennének, azt hiszem, ezek a kis cuccok, és ilyen... Jó, de jó áll neked ez a szín. 10/10. Nagyon-nagyon 10/10, nagyon-nagyon jól néz ki. Úgyhogy ez az utolsó darabunk. És összegzésé, el kell mondjam, hogy melyik volt a kedvencem, a kék, fehéres kék kimono, meg ez. Ez a kettő. Szerintem nekem is egyébként. De összességében szerintem egy nagyon-nagyon jó holt zártunk. Korrekt. Ez a vakáció módos részlege a Shein-nek szerintem nagyon-nagyon jól sikerült. Köszönöm szerintem szépen is. Még egyszer egyébként nekik, hogy elküldték ezeket a darabokat. Nektek nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Neked köszönöm, hogy köszönöm, értékelted. Hogy lent van a leírásban a kód, itt még egyszer látjátok a kódot, ezen kívül pedig az Instámon és a Flybomon is megtaláljátok, mindent linkelve, mindenhova. Szerintem mindent elmondtam. Még egyszer köszönöm szépen, hogy itt voltatok ma velünk. A következő videómban találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!